mi szoktunk beszélni, hogy hogyan kell a többségi társadalmat segíteni a másság elfogadásában. De arról valahogy nem szoktunk beszélni, hogy hogyan kell nekünk, akiknek a másság nem gond, elfogadni a többségi társadalom másságát. Nekem az elesettek szeretete az nem gond, vagy tök természetes, nem létezik másság. Viszont a kirekesztettség, az ítélkezés, a mások megítélése, leszólása, az komoly feladat, mármint ennek az elfogadása. Most arról szeretnék nektek mesélni, hogy hogyan jutottam el én a többségi társadalom esendőségének a megérzéséhez. Az egész a Maradjunk annyiban című színdarabom egy rádióriporttal kezdődött, egy rádióriport indított el, ahol Lakatos Nyilka mesélt az életéről. Egy kocsiban ültem forró nyári napon, de sírtam, nevettem, megindított, felemelt, megrázott és erőt adott. És eldöntöttem, hogy ennek az élettörténetét én szeretném megosztani a színpadon keresztül. És nem is a történetét, hanem az életigenlését. És azt a képességét, hogy minden egyes helyzetben képes a feladatot látni és menni előre. Hát én szerettem volna őt a színpadon keresztül megosztani, és azt éreztem, hogy ahhoz, hogy írok én hiteles legyek, ki kell mennem az utcára. És valóban megtapasztalni azt, amit egy elsőnök az utcára került ember megtapasztal. Hogyan kap ételt, hogyan kap munkát, hol tud aludni, hol tudja elvégezni az alap szükségletet, hol tud WC-re menni, hogy kezeli az intézményrendszer, a társadalom. Így mentem ki. Varázsköpenyt vettem volna föl, nem léteztem, megszűntem létezni a társadalom számára. Elkerültek az emberek, a tömegközlekedéssel mentem, akkor messze álltak tőlem. Tehát azt realizáltam, hogy gyakorlatilag a szemem üdösnek lát. Igyekeztem minél jobban kiélezni a helyzetet, rengeteget ittam, hogy vécére kelljen mennem, sehova nem engedtek be, úgyhogy elhatároztam, hogy koldulok. 180 forint volt a keleténél a vécé. Körülbelül fél óra volt, amíg átfolytottam magam, hogy oda merjék menni emberekhez, majd a következő fél óra azzal telt, hogy végre találjak valakit, mert ott is elkerültek az emberek, elkerültek. Utána beálltam az ételosztáshoz, másfél órával az ebéd előtt, 73 voltunk 50 adag ételre, nyugdíjasok, szegény emberek, tehát nem csak hajléktalanok. Természetesen egy kiáltalmas sorból. Majd megpróbáltam munkát szerezni, fedél nélküli újságot árulni. Kiderült, hogy az hosszas procedúra, míg oda bárki bejutott. Megpróbáltam utcaseprőnek állni, ott előtte láttam, előző nap néztem meg a határ, mikor utcaseprő voltam. Ó, de jó, középiskolában is gyakran takarítottam magont, alkalmi munkákat végeztem. Kiderült, hogy képtelenség lapcímkártya nélkül bármilyen munkát is elvégezni, bármilyen munkához is oda jutni. Majd minden nap beálltam Podmani utcai női szállóhoz, ahol körülbelül 3 órakor már hideg időben sertepert élnek a nők, hogy a másik oldalról reménykedve nézik a fél hatkor kinyíló ajtót, hogy bejussanak. Én egyik este sem jutottam be, és nem voltam egyedül. Úgyhogy gyakorlatilag az első két nap, a második nap estére a totál depresszióba este, és véglegesnek éltem meg ezt az állapotot. Úgy éreztem, hogy visszafordíthatatlan az, hogy én visszakerüljek a társadalomba. Miközben én úgy mentem ki, hogy racionális leszek, és célra mentem ki, jó mentális állapotban, mégis el tudtam jutni idáig. Nagyon-nagyon dolgoztam magamon. Harmadik napra sikerült a racionalitásnak előtérbe kerülnie, de mégiscsak az érzelmeknek. Ugyanis sikerült meglátnom, hogy megérezzem a többségi társadalmat, a többségi társadalom esendőségét. Hogy ők nem direkt hoztak, hanem a gyengeségeik által nem segítenek. Rájöttem arra, hogy be vannak zárva az emberek a saját maguk
gyengeségeibe, a saját korlátaiba, és azt érzik, hogy nem képesek többre, mint a napi rutin. És akkor én végleg erőre kaptam, és tudtam, hogy ennek az előadásnak is, ennek a színdarabnak is, de nekem is sok-sok feladatom van, meg sok-sok hősnek feladata van, hogy hitet adjak az embereknek abban, hogy sokkal többre képesek, mint amit feltételeznek. Ebben van nagyon sok, nagyon nagy felelősség a szülőknek, a pedagógusoknak, mindenkinek, aki erőt érez magában a hittérítésre. Persze, nagyon sok jó emberre is találkoztam, persze szavak voltak számomra a legkedvesebbek, amikor a benzinkutas vagy a meghívva a biztonságért a legnagyobb természetesség elmondta, hogy persze bemeltek a WC-re. És akkor én könnyen szemben tegyettem a dolgot, mert boldogság volt megtapasztalni, hogy vannak segítőkész emberek, mert vannak mindenki szeretni segíteni. És le kellett mondanom a saját magam előítéletességét is, ugyanis a kínai piacon is próbáltam munkát találni, és oda mentem a magam előítéletességével egy nagyon szép, nagyon szépen sminkelt, nagyon divatosan öltözött hölgyhöz, aki arra kérdésemre, hogy nem tud-e valahol munkát, fel sem nézett és hosszú működni, berakosgatta a ruhákat. Én megmondottam, hogy jó, hát én ezt is vártam, és mentem szépen lassan tovább. Majd várjon, csak kiállott utánam. És csillogó szemekkel mondta, hogy a büfében takarítót keresnek. És akkor én nagyon elszigyeltem magam, és tanított nekem ez a hölgy, és lebontottam az előítéletességem falát. Miért nem feltételeztem róla? Illetve miért nem azt feltételeztem róla, hogy segíteni akar, és segíteni akar, mindenki akar segíteni. És akkor lementem a kávintéri aluljáróba, és kiírtam, hogy beszélgetnél-e velem. És készülődött, levettem a földre egy plébe, és készülődött egy nagyon szép csinos fiatal lány, jól öltözötten, hogy oda jöjjön hozzám, majd zavartam, megkérdezte így fölöttem állva, hogy amiről beszélgessünk. Én pedig róla kezdtem megérdezgetni, és majd másfél órán keresztül beszélgettük, a végén meleült mellé. És aztán boldogan elmentett nekem vacsorát, mondta, hogy nagyon boldog, és hogy nagyon szeret segíteni másoknak. Én pedig mosolyogtam magamban, mert tudtam, hogy ez neki volt terápia. Mivel én hagyiktalan voltam a számára, ő meg mert élni, és mert a legmélyebb ugyaiból is beszélni. De ha én hagyiktalan lettem volna valóban, akkor nekem is segítség lett volna. Tehát nyitunk el. Az a jó világ, hogyha nyitunk egymás felé. És még valami eszembe jutott, hogy itt van egy tanítványom, aki egy hónapban később mondta el, hogy egyébként erről látogatták, mégis észrevettek az utcán, csak nem mertek oda jönni. Elindult egy telefonos hálózat, hogy a Szalai Krisztát látjátok, hogy hova süllyed, és hogy valaki segít. És azt mondta, hogy valaki segítsen már neki. És akkor én azt mondom, hogy nincs valaki, hanem legyünk mi a valaki. Akik becsukjuk a nyitott ablakot, ha húzat van, tehát tudjátok, hát szóval használjuk ezt, hogy valaki oldja már meg, valaki, én is most ezt mondom, hogy valaki. Tehát legyünk mi a valaki. Most szeretnék nektek egy nagyon picike részletet, ha maradjunk annyiban, hogy nem maradjunk annyiban, című darabból. Megmutatni azért, hogy ebben elmondjam nektek, hogy hogyan sikerült közel jutnom a hajléktalan ütletéhez. Mert minden nap beálltam a sorban, amit mondtam. Na és akkor ott álltam a sorban, és akkor azt láttam, hogy a nőket több nő kíséri a párja, és mindegyikből puszival búcsúznak. És akkor én úgy elszúrult a szívem, és akkor arra gondoltam, hogy eszembe jutott, amikor apám elment az óviba. És féltem, hogy nehogy ott hagyjon. És én soha nem tudtam idegen helyen aludni, úgyhogy úgy ott álltam, és azt érzem, hogy én nem tudok ezek között aludni. Koszosak voltak, büdösek, alkoholzak terjedett. És akkor nem mondom, most mit csinálj. Erre mögöttem egy ilyen kis alacsony, gyönyörű képzett magyar, meg egy kis roma, elkezdett beszekedni, hogy maradjál már, ne maradjál, maradjál már, te kaci! És akkor így folytattál. És akkor én mondom. Úgy arra gondoltam, hogy na most akkor innen nekem kéne menni, mert ők késtántanak, aztán én kerülöm bajt. És akkor ezek meg folytattak, már legyen. És akkor képzeljétek, egyszer csak én olyan szeretetet éreztem, hogy
Mert rájöttem arra, hogy itt még nincs más. Ebben a maradjámában van, nincs ég, ebben a maradjámában van az egész rohadt életük. És akkor azt éreztem, hogy tudok bent aludni bennük. A szeretet valahogy megváltoztatott, és akkor kisroma odállt mellé, és akkor elkezdett ügyönni a borra alatt, hogy nehogy menj, hogy kerüljön be, és beállt elé. És akkor kis készenben meg elkezdtem mondani, hogy ne hagyjam már, hogy beerőzzenek. És akkor néztem a szemét, annyira gyönyörű volt, és akkor mondtam neki, hogy minden rendben lesz. És akkor ettől, mintha ez a gyönyörű készen, hogy kihozalodott volna, és akkor mondta, hogy hát én nem akarom magam leamortizálni, gyere, mit csináljam? És akkor elkezdett puszilgatni, és azt mondtam, hogy mama! És akkor lehet, és álltunk itt két szerencsétlen, és előttünk csukkodott be az ajtó. Na mindenki. Szóval ne jegyetek meg, hogyha ő az egy hajléktalan. Most nagy szeretettel bemutatom nektek, fogadjátok nagy szeretettel Lakatosné Jutkát, akinek van egy élete, akinek az életének a fele is sok lenne sokaknak. Pedagógus édesanyja intézetbe tette, majd intézett, verések, szökés, 14 évesen édesapja megerőszakolta, majd 17 évesen bántalmazó kapcsolat, majd 26 éve második férjével hajléktalan státuszban, 26 éve férjével a kilomba származású. Lakatosné Jutka. Én kártyákat hoztam. Olyan kártyákat, amik szinonimák a hajléktalan emberekre, olyan kártyákat, amik megalázóak számunkra. Többek között azt szoktam mondani a többségi társadalom egyes magja, hogy önmagunk teremtettük meg az ürösödünket. El lehet gondolkodni és hibáztatni, ha itt van. Pedagógus édesanyám 3 éves koromban állami gondozásban adott, úgy döntött, hogy nem nevel fel. Az intézetben azzal, hogy elkerültem a családból, éjszakánként rendszeresen bepisíltem, ami miatt napi szinten megvettek a társaim. Én voltam a húgyos, a büdös, és nem tudom, hogy valaki el tudja azt képzelni, hogy 3-4-5 évesen, 6 évesen kénytelen tűrni, de előbb-utóbb elég. 9 éves voltam, amikor életemben először megszöktem az intézetből. Utána abból állt az életem, hogy az utcán csavarogtam utcagyerekként. Kukából szedtem ki a sörös üvegeket, hogy a boltba tudjak kaját venni magamnak. Féltem a rendőröktől, azok, ha elkaptak, visszavittek, megvertek a társaim, és kezdődött minden előről. 12 éves voltam, amikor írtam a rendőrségnek, szerettem volna megtalálni az édesapámat, és az az apa, aki egész 9 éves koromig nem nézett rám, nem érdekelte, hol élek, mi a sorsom, az okokba jött az intézetbe, hogy Puzsikám, jaj, nagyon szeretlek, most épül a hágyam, hagyja viszlek. Évek kellettek, még rájöttem, hogy az apám egy téglagyári segédmunkás alkoholista, de a gyermekek bántalmazása miatt továbbra is szöktem, és azt hittem, hogy az apámnál jó helyen leszek. 14 éves voltam, amikor félájútra vert apám részegen, és megerőszakolt. Életemben először akkor mentem vissza magam az intézetbe, és soha többet nem szöktem meg. 17 éves voltam, amikor férjhez mentem. Sokan azt mondták, hogy biztosan azért nem menekülök az intézetből. A valóság az volt, hogy szerelmes voltam. Egyszerűen csak szerelmes. Persze számított az, hogy kikerüljek onnan, de sokkal inkább számított, hogy hittem a szeretetben, a családban,
az otthon melegében. 17 évig éltem, hogy a volt férjemmel, hogy 2 méter 3 centis, 120 kilós ember rendszeresen megvert. 17 év alatt eltemettem 5 kisfiamat, és évekkel később Jócskán, benne a második házasságomban egy régi verésnyomaként rákos voltam. Ebből a rákból, ahol jelenleg élet, egy örömlány mentett meg, aki a spicitől eldugta a pénzt, és elvitt az ő orvosához megvittetni. Ő fizette ki, ezért vagyok most itt még. Aztán megismerkedtem, nem akarom a falu nevét kimondani, elég rossz néve van újabban, egy kis faluban, a második férjemmel, aki roma származású. Mások azt mondják, hogy cigány. Ilyen családba kerültem bele, ahol sem a faluban, sem a környékén nem volt munka. A sógoromék még mindig az öreg édesanyjukkal éltek, és éheztek a szószoros értelmébe. A férjemnek akkor már volt 2 lánya, és egyedül én voltam a dolgozó ember, csak éppen nem tudtam ennyi embert eltartani. És akkor beszélgettünk erről a nehéz helyzetről. Én akkoriban az OTP banknál dolgoztam, és a szógorom nevére kiállítottam egy olyan kartont, amit nem lett volna szabad, hogy a szógorom kezdjen abból munkahelyet teremteni magának. Hát szóval 400 ezer forintig állítottam ki, 7 milliós csalás lett belőle, sógorom volt az első, aki feldobott. 2 év, 2 hónap börtönt kaptam, visszafogytam 48 kilóra, elvesztettem az otthonomat, és 26 éve bűnhődök ezért. És ma már szégyellem. De ha ugyanabban a korban mennék vissza, 1986-ba, nem tudom, lehet, hogy újra megtenném, mert én láttam az éhező embereket. Azt szokták mondani a hajléktalan emberre, hogy üvölt, kiabál. Hát persze. Én is üvöltök és kiabálok abban a minutumban, amikor megaláznak. Abban a minutumban, amikor azt mondják, takarodjak le a buszról, mert fertőzést fogok okozni, ne járkáljak az utcán, mert nincs jogom hozzá, takarodjak el az emberek környezetéből, dögöljek meg. Kiabálok, mert nekem is jogom van élni. Még akkor is, ha sokkal lejjebb vagyok, mint azok, akik megaláztak. Rendszeresen halljuk azt, hogy a hajléktalan ember munkakerülő. A hajléktalan emberek 48%-a dolgozik, ha valaki nem tudná. Akár úgy, hogy egy vállalkozó fölveszi a saját bizalmában, akár úgy, hogy az úgynevezett fedő nélküli újságot árulja, amiben hajléktalan emberek írásai, rajzai, versei vannak, és ez bíróságilag elismert munka, akár úgy, hogy fémet, üveget gyűjtenek, hogy önmagukat eltartsák, pontosan úgy, mint a mély szegénységben élő családok. Pontosan úgy, mint azok a kis nyugdíjasok, akiknek még ugyan van tető a fejük felett, csak éppen már a gyógyszerre nem telik. Semmivel sem vagyunk munkakerülőbbek, alantasabbak, mint bármelyik más nehezen élő ember. Rendszeresen halljuk azt, hogy büdösek, koszosak vagyunk. Szóljon valaki, ha úgy érzi, hogy koszos vagyunk. Miközben akármilyen pedánsan vagyok bizonyos helyeken, koszosnak akarnak látni. Egyszerűen csak azért, mert tudják, hogy hajléktalan vagyok. De senki nem tudja azt, hogy mennyire nincs tisztálkodása lehetősége egy hajléktalan embernek. Délután 2-től 5-ig lehet nappali melegedőkben fürödni, illetve 6-tól 8-ig
a hajléktalan ellátó rendszer szállóin. Két bojlerrel. 120-150-200 ember. Ha valaki úgy érzi, hogy egy hajléktalan nagyon koszos, örömmel vennénk, ha hozzásegítenék a fürdéshez őket. Rendszeresen megkapjuk azt, hogy a hajléktalan ember az utcán végzi a dolgát. Én szeretném megkérdezni, tudja valaki, hogy Budapesten hány nyilvános WC van? 51, amiből jelenleg 12 nem működik. És nagyon-nagyon sok az a közvécé, ami fizetős. Orvosilag megállapított tény, hogy egy felnőtt ember napi szinten 8-szor végzi el a szükségletét. Ebben nincs benne az éjszaka. És én most gondolok ugye kint utcán élő hajléktalan emberekre. Ha ezt kiszámoljuk, 8-szor 250-szer 30 nap, az 60.000 forint hajléktalan embernek. És amikor megkérdezem a vécésnélit, hogy aki nem tud fizetni, az beengedje, miért engedném be? Szerezze meg a pénzt! Társadalmi hozzáállás. Miközben nem is olyan régen megbüntettek egy volt politikust, illetve hát maga mondjam még most is politikus, pedig ő sem tett semmit a közvécékért. Én a saját szememmel láttam, amikor a rendőr azon a külterületen pisült, ahol én lakom, mert nincs a külterületen WC, a munkája viszont oda köti. Beszélnek a taxisok, hogy valahova kívül kell kirohanniuk, benzinkút hozzá el akarják végezni a dolgokat, mert a városban nem tudnak mindenhol megállni. Ugyanakkor senkit nem érdekel a közegészségügy, senkit nem érdekel a hajléktalan emberek legszükségesebb problémája. Alkoholista. Én is voltam. 42 évesen fogtam meg életemben először a boros poharat, akkor már évek óta számoltunk a férjemmel. És azért fogtam meg, mert szemét kurvának hívtak, büdös csövesnek, koszos hajléktalan munkakerülő gecinek, rám borították a kukát, amiben belenyúltam, rámuszítottak két német juhászkutyát, megvertek, és azt mondtam, hogy nem bírom tovább. Azt mondtam, hogy most volt elég. Már ebben az országban, ebben a társadalomban én nem vagyok ember. Akkor iszom. Akkor elborul az agy, rózsaszín köd öli az eszemet, itt nem fogom föl, itt nem érzem. Részegen nem fáj, és leköphetnek. És nem érdekel, hogy hogyan láznak tovább. Kiröhögöm őket, mert részeg vagyok. 6 évig merev alkoholista voltam. Azért dolgoztam a férjemmel, hogy ahogy a kezünkbe kaptuk a pénzt, fél óra múlva útpályán csúszunk, mászunk, mint a békák, undorítóan, koszosan, összepisélve magunkat. És érdekes módon, pontosan akkor ért a legnagyobb atrocitás, amikor még nem voltunk részegek. Munkába jöttünk mind a ketten a férjemmel, én bementem a trafikba, és amikor jöttem ki, azt tapasztaltam, Kosztolányi Dezső tér, fényes nappal, hogy két rendőr a férjemmel úgy beszél, mint egy ötven senkiházival. És amikor megkérdeztem, hogy miért beszélnek így ezzel az emberrel, akkor azt mondták, hogy jaj, asszonyom, maga nem tudja a cigányok, milyen zsiványok, ez bízza ránk. Mondtam, ez a cigány a férjem. És onnantól kezdve elástam magam. A földre tapostak minket. Hátra bilincselték a kezünket, leszakadták rólunk a dzsekit. Nagyon sok ember volt a három busz megállóban, egy nem szólt. És amikor nagy nehezen elengedtek a bilincsből, és kihívtam a szociális munkásomat, eltűntek.
A szociális munkástól tudtam meg azt, hogy van egy hajléktalan emberek érdekes jogvédő csoportja, ez a város mindenkiért. Elmentem, mert azt mondtam, hogy nem nyerem le. Nem vagyok hajlandó benyelni, hogy rendőr megverhet. Nem ez a munkája. Ha visszajön egy ilyen ruhával, visszajön az én helyzetemmel, akkor meg kell büntetni. Mert ha vele megtették, 35 ezer hajléktalan emberrel tehetik meg. A város mindenki kapott fel az igyemet, hozzá kell tennem, semmit nem értünk el. Majdnem 4 évig húzták a ügyészségen az egész ügyet, a végén az állták le, hogy elévült. Viszont 7 éve dolgozom a város mindenkiében, ott maradtam. Ott maradtam, mert ott olyan fiatalok, akik középosztálybeli felsőfokú végzettséggel rendelkeznek, a szórakozás helyett hajléktalan embereket védenek. Ott maradtam, mert olyan csoportba kerültem be, ahol hatalmas nagy kerekasztal van, és a kerekasztal mellett mindenkinek helye van. Elfogadták, hogy alkoholista vagyok, elfogadták, hogy pozitív töltelék vagyok, és felemeltek. Azt mondták, hogy Jutka, ember vagy, tőled függ, ne hallgass másokra. Azt mondták, hogy tudják, hogy nehéz, de mutassam meg, embernek lenni minden körülményben. Hát azt hiszem, azt hittem. Most évek óta egyetlen célom van, és hála Isten, hogy érzem, hogy jól is teljesítek benne, hogy végre is segítek a társaimon. Hogy végre érhetek nekik védelmet, hogy én szólalhatok fel az érdekükben, akár politikusok előtt, akár az ellátórendszerrel szemben, akár az utcán, rendőrökkel szemben, de kiállhatok értük. Jó, hogy oda mehetek a kilakoltatásra váró cigány család ajtajához, leülhetek és védhetem az ajtaját. És akkor sikerül elérnünk, hogy mégsem lakoltassák ki, jó áttörelni, újra van reménye. És jó, amikor el akarnak venni a családból egy gyermeket, ami szegénység miatt, akkor átmehetek az asztalra, elmehetem a gyereket, és mondhatom, hogy ezt a törvény nem engedi. Jó, hogy kiállhatok az esetekért. És mindez a város mindenki munkája. Köszönöm.